Húsvétkor tudtátok, hogy a két legelterjedtebb szokás húsvétkor a locsolkodás és a tojásfestés? Csináljunk sárga túrót, fessünk tojást és csináljunk rakott krumplit. De miért pont ezt a három dolgot? Mindjárt elmondom nektek. Azért kezdtek el a fiúk járni locsolkodni, mert eljött a tavasz, ez a termékenység jelképet. A fiúk elmentek meglocsolni a hajadon lányokat, hogy jelezzék, hogy ezek a lányok tetszenek nekik. A lányok cserébe festett hímes tojást adtak a fiúknak. Nagyon elterjedt volt a vöröshagyma héjával barna színt készíteni. Most én fogok nektek mutatni másfajta színeket is, és amikor kinyitjátok a tojást, nem kell megijedni, mert a tojás ilyenkor egy szín fog felvenni, amilyen színűre volt festve, de ettől még megehetitek. Teljesen jó. Voltatok már locsolkodni húsvétkor? Menjetek el locsolkodni apukátokkal, hogyha tehetitek, vagy más fiú ismerősötökkel, mert ez egy nagyon jó hagyomány. Amikor felnőttem, mindig az osztálytársaim húsvét hétfőn jöttek locsolkodni, csengettek, én pedig már előre elbújtam, mert tudtam, hogy ha kimegyek és kinyitom a kaput az utcán, le fognak locsolni. A szódás szifon egy nagyon elterjedt módszer volt erre, mindig lesben álltak, szóval vigyázni kellett. Nem ritka, hogy húsvétkor a lányok ruhát cserélnek, hiszen amikor lehet, a fiúk lelocsolják őket. Tudtátok, hogy húsvétkor a locsolóversek az udvarlásról szólnak, és a termékenységet jelképezik. Ismertek locsolóverseket? A legnépszerűbb gyerekkoromban az a következő volt. Zöld erdőben jártam, kék ibolyát láttam, el akart hervadni. Szabad-e locsolni? Ilyenkor természetesen a lányok azt mondták, hogy szabad. Az idők során elkezdtek illatos vízzel vagy parfümmel locsolkodni. Amikor megjöttek a fiúk és megvendégeltük őket, nagyon elterjedt fogás a húsvéti kalács, a reszel, torma, a főtt sonka és a főtt tojás. A fiúk az apukájukkal, illetve nagypapájukkal, ahogy mentek házról házra locsolni, beosztották, hogy hol mit esznek, ilyenkor már emlékeztek rá, kinél milyen húsvéti fogás szokott lenni. Kaptak festett tojást, mi általában tipikus barna tojást festettünk a vörös hagymának a héjával. Szintén elterjedt, hogy gyertyával viaszt csepegtettek rá. Tudtátok, hogy a tojást patkolni is szokták? Nekem van egy tojásom, amit még kiskoromban kaptam egy tojáspatkolótól, ez is egy magyar népszokás. Tudtátok, hogy mi az a húsvéti pászka megszentelése? Húsvét vasárnapján történik meg, ilyenkor elvitték a templomba az emberek a húsvéti kosárkájukat, amiben volt húsvéti tojás, sonka, kalács és sárga túró, megszentelte a pap, és így ezt vitték már haza a húsvéti lakomának. Rakott krumpli. Húsvétkor a sok összegyűjtött tojás miatt az asszonyok, hogy felhasználják ezeket a tojásokat, mindig rakott krumplit készítettek. Próbáljátok ki a tojásfestést, utána pedig csinálhattok belőle jó kis színes rakott krumplit.